Gyakorolunk. Jaj. Előbb bátrabban mentem, mondjuk el is estem majdnem. Maradunk. Rá az ívre. Egy hupi. Jön a trükkös Iván. Ja, nem, ez nem a francba. Na. Aha, itt a trükkös Iván. Ó, és elsőre. Kedvencünk! Jaj, keresztbe, gyönyörű! Vegyem már meg az ívnak! Hát ez csak így. Ó, arra van. Hajja, azt rátta. Ez nem esett jó.